április 29-én rendezik meg a 40 éves jubileumi ProArt gálát. Erről kérdeztük Skúcsa Török György Melindát. 40 éves jubileumi gálát tart a ProArt Elit Tánc Akadémia. Erről kérdezzük az akadémia elnökét, Skúcsa Török György Melindát. Köszöntelek, mikor is lesz pontosan ez a gála, mit is tudhatunk róla, és hogyan is lehet ide jelentkezni, hogy részt vegyenek ezen a gálán, vagy jegyeket vásárolni. Igen, április 29-én lesz a nagy ünneplés. Úgy gondolom, hogy ezt a 40 évet tényleg érdemes, és ez egy jó lehetőség arra, hogy ünnepeljünk együtt, főleg egy ilyen nehéz covidos időszak után. A szüleim 81-ben alapították ugye ezt a klubot, és itt az idő, hogy ezt mindenféleképp emlékezzünk rá. És 29-én 6 órakor kezdődik, vagy 6 órakor van az érkezés, 7 órakor kezdődik az est, táncbemutatók lesznek, divatbemutatók, és vacsora, zenekaros est, tehát hogy egy olyan bál, ahol ugye mindenki jól érezheti magát, tehát hogy a táncról fog szólni, és mindenképp a táncnak az az oldala, hogy jól érezze magát az ember, és tényleg minden... Tehát, hogy mindent annak függvényében csinálunk, hogy a tánc milyen fontos a mi életünkben, a mi családunk életében, és ezt szeretnénk, hogyha minél többen eljönnének és látnák, és velünk ünnepelnének. Szeretném amúgy megköszönni a Kistelek városának, hogy mindig támogatnak minket, mert ez 40 év, tehát, hogy nagyon sokszor kaptunk támogatást, és ha bármikor rendezünk, vagy táncverseny, vagy est, akkor mindig mellettünk állnak, úgyhogy ez nagyon szeretném megköszönni nekik, és hogy ugyanúgy várunk mindenkit az rendezvényre, hogy együtt ünnepelhessünk. Esetleg a programról még annyit, hogy többféle táncos lesz, akik bemutatóznak, lesz tárvendégünk, lehet, hogy még nem mondom el a nevét, de legyen meglepetés, és délután 3 órától 6 óráig egy olyan programot rendezünk, ahova az emberek bejöhetnek, és megnézhetik, hogy hogyan készülnek a táncosok. Tehát lesz sminkes, aki ugye készíti a táncosokat, a fodrász, és tudni kell róluk azt, hogy ők kistelekiek, a Jaksa Anikó, aki ugye világversenyekre járt a fodrász kategóriában, Menyhárt Eszter viszont a smink kategóriában, tehát ő is járt külföldi versenyekre, világbajnokságra, úgyhogy ez is egy... Szerintem egy nagyon örömteli, hogy mondjam, alkalom arra, hogy, tehát, hogy Kisteleken még vannak ilyenek, akik nagyon-nagyon jó eredményes munkát tudnak maguk mögött, abban, amit csinálnak, és hogy együtt tudunk dolgozni, úgyhogy ők fognak segíteni, és ebben a délutáni programban bárki bejöhet, lesz egy sétálójegy ár, ami 2000 forint, és bejöhetnek a kulisszák mögé nézhetnek. Itt lesznek a Memara Dancewear, aki a Török György Magnóla, ugye a nővérem, aki táncruhákat készít, az ő ruhái is itt lesznek, meg lehet nézni, akkor a Romani Design, aki jön divatbemutatót fognak adni, ők is itt lesznek délután, itt lesz a standjuk, úgyhogy őket is meg lehet nézni a szép ruhákat, és tehát mindenféleképp várunk mindenkit szeretettel. A jegyvásárlás Kistereken ugye az irodánkban bármikor, kitettük a kontakt telefonszámot, e-mail címet, hogyha valaki Szegeden tudja inkább megvásárolni, ott is vannak helyek, ahol a jegyeinket megvehetők, vagy Budapesten, tehát ott van a kontaktszám, ahol lehet keresni minket. Majd lesz hamarosan online is, csak azt azért nem tudom még, mert most készül online vásárlás, és lehetséges. Úgyhogy minden ott lesz a social médián. A 2022-2023-as tanév beiratkozásáról és az iskola jelenlegi felújításával kapcsolatban kérdeztük Papné Guba Évát. A Kisteleki Általános Iskola 2022-2023-as tanévének beiratkozásáról fontosabb információkról kérdezzük Papné Guba Évát, az iskola igazgatóját. Köszöntöm Önt! Mit is tudhatunk erről, mely időpontokban iratkozhatnak, vagy irathatják be a szülők a gyerekeiket, és mikre is kell nekik figyelni?
Így van, bár még javában tart a 21-22-es tanévünk, de már mindenképpen az előkészületeket meg kell tennünk annak érdekében, hogy a leendő első osztályosaink, akik 22. szeptember 1-én kezdik meg iskolai tanulmányaikat, ők beiratkozhassanak. Erre a beiratkozásra jövő héten csütörtök pénteken fog sor kerülni itt az iskolában, és ugye az elmúlt években ebben a pandémiás időszakban lehetőség volt online beiratkozásra is, most is van lehetőség majd arra, hogy meg is nyílt már ez a felület a szülők számára, de személyes megjelenés akkor is szükséges. Tehát mindenképpen személyesen kell a szülőknek eljönniük. A kisgyereket nem muszáj elhozni, bár sokan azért elszokták, és nagyon nagy érdeklődéssel tekintik a kis óvodások meg a mi iskolánkat, meg találkozunk személyesen, de lesz majd erre lehetőség, hogy az óvisok is csoportosan el fognak látogatni az iskolánkba. Tehát aki most nem tudja a beiratkozásra elhozni a kisgyerekét, az nem baj, úgyis fognak még jönni az óvodástársakkal együtt. Tehát csütörtök pénteken egész nap rendelkezésre állunk a Kistelek Általános Iskola földszinti termében. A Székely kapu felől, vagy pedig a Bercsényi utca felől lehet majd megközelíteni bennünket. Reggel 8 és délután 19 óra között, 21-én és 22-én lesz ez a két nap, amikor a beiratkozást meg lehet valósítani. A mai nap folyamán ki fogunk küldeni az óvodákba minden egyes beiratkozó leendő elsős kisgyereknek egy-egy csomagot, egy iratcsomagot, amit egy kicsit, hogy megkönnyítsük meggyorsítsuk a beiratkozásnak a menetét, azt előre ki lehet tölteni. Itt nyilatkozatokról van szó, a törvényes képviselőknek a jogállásáról, illetve arról, hogy ki életvitelszerűen hol lakik. Tehát ezek a nyilatkozatok szükségesek ahhoz, hogy be tudjuk írni a kisgyereket. Az óvodából mi megkapjuk azokat a tanköteleseknek a névsorát, akiket várhatunk ide a Kistelki Általános Iskolába, és hát nyilván nagy szeretettel várunk minden érdeklődőt, minden kedves szülőt, esetleg más településekről is ezen a két napon. Reményeink szerint, és a tankölet engedélyével 3 első osztályt kívánunk indítani, reméljük, hogy ez a létszám elegendő is lesz ahhoz, hogy 3 osztály valóban indulni tudjon. Hogy áll jelen pillanatban az iskola felújítása, bővítése? Így van, tehát az iskolánk tanulói létszáma ebben a tanévben 567 fő, úgyhogy valóban megérett már arra, hogy egy kicsit szintet lépjünk és bővítsük az iskolánkat. Ennek a pályázatnak a keretében, az EFOP 412-es pályázat keretében, amely 2016-ban íródott, és most jutott el a megvalósítás fázisába, egy új épületrész és egy emelet ráépítéssel egy picit kényelmesebbé válik, komfortosabbá válik az intézményünk. Azt gondolom, hogy erre ennek a gyereklétszámnak a függvényében valóban nagy szükségünk is volt, hiszen csoportbontásban tanítjuk a matematikát és az angol nyelvet, és bizony időnként meglehetősen helyszűkében voltunk, ezzel küzdöttünk, reményeink szerint ez megoldódik a következő tanév elejére. A munkálatok azok gőzerővel haladnak, már most valóban egész tanév ideje alatt, és azért nagyon bízunk benne, hogy azok a részei mindenféleképpen elkészülnek a nyár végére, amelyek ahhoz szükségesek, hogy biztonságban és megfelelő körülmények között fogjuk tudni majd elkezdeni a következő tanévet. Úgyhogy reményeink szerint egy kellemesen, kényelmesen, szépen felújított új iskolába fogjuk az új tanévet kezdeni. Nyilván ez most okoz némi kellemetlenséget, okoz némi átszervezési kötelezettséget a számunkra, de hát azért azt gondolom, hogy a cél az mindenki számára közös, hogy valóban már elkerülhetetlen volt ez a felújítás, ez a bővítés, és azért megpróbáljuk kihozni belőle azt, hogy tényleg egy kényelmes, kellemes 21. századi iskola várja majd a gyerekeinket a következő években. A Láptollabda Diákolimpia ország is döntőjét rendezték meg Kisteleken. Fehér Jánost, a Magyar Láptollabda Szövetség elnökét kérdeztük a versenyről. Láptollabda Diákolimpia országos döntője kerül a mai napon itt megrendezésre Kisteleken. Erről kérdezzük a Magyar Láptollabda Szövetség elnökét, Fehér Jánost. Köszöntöm Önt! Mit is tudhatunk erről a Diákolimpiáról, miért pont Kisteleken került megrendezésre, és hány csapat vesz részt rajta, és hány iskolából érkeztek? Azért van Kistelke, mert Kistelki, tehát itt a pusztaszeriek itt vannak közelbe, ők lelkesen megrendezik, már azt hiszem 5. alkalommal rendezzük itt a Diákolimpia országos döntő. Ami nagyon jó helyszín, mert ilyen terem nincs is másik
ahol ilyen nagy magas terem, meg jó a padló, hat pályát tudunk, gyorsan zajlanak az események. Legutóbb 2019. április 7-én voltunk itt, azóta kényszer szüneten voltunk, és most 3 évre rá újra itt vagyunk. 26 iskola, több mint 130 versenyzője játszik. Fiú-lány csapatverseny, 2 korcsoportban, 5.-6. korcsoportban fiú-lány csapatversennyel kezdünk, amint vége van, kezdjük az egyénit. Honnan is érkeztek ide? Pécs környékéről, Pécsvárad, Mohács, akkor a Dunántúrról, Keszthelyről, 2 iskola is van Keszthelyről. Akkor Szolnok megyéből van 5 iskola, Újszász, és Szolnok mellett van, és mellette 4 iskola Szolnokról. Akkor itt vannak a Csongrád megyeiek, szegediek, Kistelkiek, az Árpád vezér középiskola, Bács-Kiskun megyéből, Kiskun Félegyházáról 2 iskolából is, vagy 3 iskolából is vannak. Tehát elég széles a paletta, mondom, 26 iskola. Még van egy pesti versenyzőnk is van. Jaj, Dunajváros kihagytam. Dunajvárosból 6 iskolából vannak itt, nagy létszámú. Tehát a Dunajvárosok is, tehát a Fejér megyeiek is egy nagy busszal jöttek, meg a Szolnok megyeiek is. Tehát az mindjárt közel 100 versenyző, és a 30-35 versenyző már Baranya megye, meg Csongrád megye, meg Zala megye között összetnek. Hogyan is fog zajlani ez a mai nap? Hogyan is állnak össze a csapatok, és hogyan is fognak versenyezni? Tehát 2 pályán játszanak a 6. korcsoportos fiúk, 2 nyert játszmára 15 pontig tart a mérkőzés, a másik 2 pályán az 5. korcsoportos fiúk játszanak, a terem végén pedig a lányok játszanak, tehát ott kevesebben vannak, de ott is 14 csapat játszik, tehát van mezőn. Amint vége van a csapatversenynek, rögtön kezdjük az egyéni. Az egyéni az kieséses, tehát aki veszít, annak vége a versenynek. Ellentétben a csapattal ott minden, tehát 3-4 meccse van egy-egy csapatnak. De mivel sokan vannak, tehát csak egy ilyen nagy teremben csak egy életre játszunk. Tehát valamikor 9 óra felé lesz vége a verseny. Rákóczi nyomában címmel nyitotta meg kiállítását az Ópusztaszeri Emlékpark. A rendezvényen stábunk is részt vett. Az Ópusztaszeri Emlékpark Rákóczi nyomában címmel nyitotta meg következő kiállítását, mely egy konferenciával egybekötve várta az érdeklődőket. A konferencián második Rákóczi Ferenc múltját és az akkori időszakot, hagyományokat felidézve kezdődött a rendezvény, amelyet egy kiállítás megnyitó követett. A megnyitón beszédet mondott Kertész Péter, az Ópusztaszeri Nemzeti Történeti Emlékpark ügyvezetője. Kedves vendégeink, kedves kollégáim, mint ahogy a konferencia megnyitójában már említettem, minden évben próbálunk valamiféle újdonsággal szolgálni az ide érkező látogatóknak a szezonkezdésre. Az idei évi szezonkezdésünk Rákóczi nyomában című kiállításunk, amit a Magyar Emlékekért a Világban Egyesület, tehát közösen rendeztük meg, illetve nekik volt egy tabló kiállításuk, amit aztán mi kiegészítettünk egy tárgyi anyaggal, hogy jobban láttassuk ezt a korszakot, illetve Rákóczi, második Rákóczi Ferenc vezérlő fejedelmünknek emléket állítsunk. Ugye most vasárnap lesz születésének évfordulója, de igazából a mi elképzelésünk az volt, hogy ha az emlékpark új arculatához igazodva, a Magyar Kalandok Parkjához igazodva minden évben valamely olyan magyar hősnek állítsunk emléket, amely a magyar történelem valamely kalandos korszakával összeköthető. Ilyen kalandos korszak, én azt gondolom, a Kuruc korszak, a Kuruc Labanc korszak is. És azt gondolom, hogy most Rákóczi Ferenc születésnapjához közeledve méltó módon tudtunk emléket állítani, és nekem tisztségem most jelen pillanatban, hogy kimentsem
dr. professzor Zakar Péter rektor helyettes urat, mivel sajnos koronavírus betegséget kapott, állapota jól van, de karanténban van, úgyhogy nem tudott eljönni a mai napon, hogy megtiszteljen minket és megtartsa ezt a kiállítást megnyitót, ezért a program így egy kicsit módosult, hogy ismét engem lehet hallani, hiszen igazgatói tisztségemből adódóan nekem kötelességem és feladatom, hogy megköszönjem mindazoknak a munkáját, akik részt vettek ennek a kiállításnak a létrehozásában, létrejöttében. Itt elsősorban szeretném megköszönni az Emlékpark Múzeumi Szakmai Csapatának a munkáját. Mindig meg tudnak lepni engem is, és szerintem a kollégákat is, hiszen számos ötlettel, újdonsággal állnak elő egy-egy ilyen kiállítás megtervezésekor, berendezésekor. Én azt gondolom, hogy most is érdekes dolgokat fogunk látni, nem csak a tárgyi anyag láthatása során, hanem egy-egy esemény megjelenítése során. Itt gondolnék arra, hogy a terepasztalra mindenki koncentrálni fókuszáljon, hiszen ez egy újdonság most ebben a kiállításban, és azt gondolom nagyon-nagyon jól sikerült. Ugyanakkor szeretném megköszönni mindenkinek, aki részt vett a kiállítás megvalósulásában, név szerint múzeumi csoportból Kardos Tamásnak, Szabó Nénes Kristófnak és Pataki Andornak, illetve összes kollégáinknak, a műszakos kollégáinknak, épp úgy, mint azoknak, akik csak éppen besegítettek gyorsan a kiállítás berendezésében, hiszen az Emlékpark is egy olyan intézmény, hogy tulajdonképpen egy nagy csapatot képviselünk, és mindenki csinál mindent segítve egymást és a kollégákat. De meg kell köszönnöm azoknak az intézményeknek is, akik rendelkezésünkre bocsátották a tárgyanyagokat, így a MEV-nek, a Magyar Emléke a Világban Egyesületnek, hogy a tablókiállításokat a rendelkezésünkre bocsátották, a Móra Ferenc Múzeumnak, a Hadtörténeti Múzeum és Intézetnek, a Szegedi Tudományegyetem Klebersberg Könyvtárának, a Koszta József Múzeumnak és a Magyar Turisztikai Ügynökségnek is, hogy támogatta a kiállítás létrejöttét. Ezután pedig egy szakvezetésen vehettek részt a látogatók, ahol megtekinthették az újonnan nyílt tárlatot. Úszásban elért sikeréről kérdeztük Kovács Dorottyát és edzőjét Jánosi Adélt. A Kistelki Általános Iskolát képviselve megyei diákolimpia első helye és országos diákolimpia tizedik helyezést ért el Kovács Dorottya, őt és edzőjét Jánosi Adélt kérdezzük erről. Köszöntelek benneteket, először is téged kérdeznélek, Dorottya, hogy hogyan is jött az életedbe az úszás, ez a sport? Hát már tavaly is jártam úszásra, csak ugye bezárták a úszodát, úgyhogy olyan decemberben nem is tudtam jönni, és idén is ugye jöttem, mert ugye iskolában nem akartam tömegsportra járni, és akkor gondoltam, hogy mivel szerettem az úszást, akkor járjak úszásra, és akkor idén szerencsére nem zárták be az iskolát, és akkor Adél néni fejlesztett engem, úgy föl megkészített föl a diákolimpiára, és akkor igazából így jött az életembe. Mesélj egy kicsit erről az első helyezésről, hogyan is élted meg ezt a versenyt, és milyen is volt elsőként végezni? Hát nagyon boldog voltam, meg hát nem is tudom, nagyon hát örültem, hogy kijutottam már alapból a megyei diákolimpiára, mert ugye hát nem sokan jöttek még ugye rajtam kívül, és amikor beértem, és Adél néni mondta, hogy első lettem, akkor meglepődtem, és így szétnéztem, és tényleg néztem, hogy még ott úsznak a többiek, és akkor így elcsodálkoztam, hogy ilyen, ilyenre is képes vagyok, és nagyon örültem igazából abban a pillanatban. Ugye innen jutottatok tovább az országos diákolimpiára, erről is beszélhetünk egy kicsit. 3 hónapunk volt úgy körülbelül fölkészülni. Szerintem ugye az első hónapban még nem is annyira, nem olyan nagyon foglalkoztunk vele, utána kezdtünk már el többet foglalkozni vele, de ugye sokat beteg is voltam, úgyhogy sajnos sok edzés is kimaradt, de fölbírt Adél néni annyira készíteni engem, hogy egy 4 másodpercet sikerült javítanom az időmön, mint szóval, hogy a megyei diákolimpián 1.44-et úsztam, az országoson meg 1.40-et.
Te mit láttál Dorottyában, hogy gondoltad, hogy például a megyei vagy az országos versenyen is részt vehessen? Hát igazából a ProHarmoninak az úszó élete az 2021. szeptemberében indult el, és jelentkeztek a gyerekek úszásra. Dorottyát alsó tagozatban már tanítottam úszni, azt láttam, hogy egy energikus kislány, de a technikája még nem volt az igazi, és így szeptembertől elkezdtünk kicsit komolyabban foglalkozni a technikával, és örültem, hogy ő is jelentkezett az úszóedzésre. Heti háromszor jár egyébként úszásra, és egyre inkább láttam, hogy nagyon jól sikerült összerakni a mellúszásban a technikáját. Egyre kiemelkedőbb volt a többiekhez képest, időeredményben is, és azt gondoltam, hogy a decemberi megyei úszódiák olimpiára érdemes lenne benevezni. Ezt úgy kell elképzelni, hogy van a versenyúszóknak is egy diák olimpia, az a úszásból az A része, mi meg a B része voltunk, akik nincsenek a Magyar Úszó Szövetséghez beregisztrálva, tehát nem vagyunk érvényes szerződésben a MUSZ-szal. Tehát azok a sportolók vesznek ezen a diák olimpián részt, akik ilyen szeretik az úszást, a hobbi úszást, úgy úsznak, mint mi, tehát heti háromszor, nem heti tízszer, mint ez a korosztály a versenyúszóknál. Triatlonosok, vízilabdások, ők vehetnek részt ezen az úszóversenyen, és akkor ezen indultunk mi el. Azt gondoltam, hogy jól fog szerepelni ezen a megyein, de arra azért nem gondoltam, hogy ráadásul magabiztos fölénnyel meg is nyeri. Úgyhogy én is nagyon boldog voltam, amikor ezt a győzelmet Dorottya aratta, és ezt mondta maga után, hogy kijutottunk a debreceni országos B úszás diák olimpiára. Ugye Debrecenben a 19 megye egy legjobb 100 méteres mellúszója vehetett részt, illetve a Pestről hárman indulhatnak, mivel ott jóval nagyobb a versenyszféra, így 22-en álltak a rajthoz. Én Dorottyát hát 14-15. Helyre vártam az időeredménye alapján, de ott is sikerült meglepnie ezzel a 4 másodperces javítással, és így a 10. helyen zárt, ami egy nagyon rendkívüli eredmény számunkra, tényleg szép idő lett. Ezután még milyen versenyekre készültök, vagy mik következnek? Hát a diák olimpiai rész az most lement, az országoson felül már nincs továbbjutás. Az egyesület életében gondolkodom egy házi úszóverseny lebonyolításában, illetve jelenleg keresek olyan kisebb egyesületeket, akik szintén ezen a szinten vannak, mint mi. Még ez így felkutatásban van, és úgy szeretnék egy kisebb versenyt még összehozni. A jövőben mennyire komolyan szeretnél ezzel az úszással foglalkozni? Hát én inkább hobbiként szeretném, vagy nem tudom, mert nekem ugye apukám mesélt róla, hogy itt a magyar úszók, azok úgy van, hogy ilyen heti 8 edzésük van, és hogy nem sok szabadidőm lenne. Úgyhogy szerintem én ilyen hobbiként gondolkodok, és akkor néha majd megyek talán ilyen kisebb versenyekre, vagy nem tudom. Hát igen, igazából ennyi.